Sziasztok! Itt egy gyors bejelentés, a nyereményjáték változik annyival, hogy bővül, szóval nem csak egy PS2 játékot és 2 GameStar izét kaptok, hanem kaptok egy Aqua Arcade játékot, ami teljes letöltő kóddal. Itt van, mondjuk úgyse látjátok a kódot, úgyhogy tök mindegy. Itt van. Még változnak a szabályok is, szóval nem 500 feliratkozótól vagy 1000-től sorsolunk, vagy sorsolok, hanem már 300-400 feliratkozótól kisorsolom. Az első kapja ezt, a Tekken 4-et. A második kapja ezt az Aqua Arcade játékot, plusz ezt a Wolfenstein GameStar izét, a harmadik meg csak ezt a GameStar izét kapja. És ha nem lesznek meg a feliratkozók, mondjuk csak lesz 250, akkor kisorsoljuk ezeket a PS2 játékot, nem. Szóval 300-400 feliratkozótól sorsolom a PS2 játékot is, ezt mind félreteszem. Így. Hogy az ne adjam el, mert a többi PS2 játék eladó, meg is mutatom. Szóval, eladó ez, 1500 forint, eladó ez, 1500 forint, eladó ez, 1500 forint. Az összesben benne a CD, nem karcos, semmi baja. Most csak úgy mondom, megmutatom, hogy azért lehet írni, ha valaki meg szeretné venni. Ez a videó ennyi volt, császtok!